Sziasztok srácok, a mai videóban itt kéne Barni, hogy ezzel a névvel van ki. Titokon megtaláltok, az a nevem, hogy Barni, alsó volna Barnika. Úgy megbírtak találni, és de nem szoktam videókat gyártani nagyon, vagy szoktam, csak nem elsőket mindig. Itt van a blogdás. Úgy gondoltam, hogy már régen volt videó, ezért most felteszek egy videót. Mindegy, kicsit megfáztam, de holnap suli, és ez ugyan rossz. Sírok, nem baj. Na, begyakorlunk egy kicsit. Mit szóltok veletek? Kicsit leveszem ezt a hangot. Jaj, igen, kicsit rossz a kontrolleremnek a nézése, de így bírok amúgy játszani. Hát az szép, az gyönyörű. Egy plácsot sem bírtam beadni, mindegy. Próbálkozunk újra, mindegy. Oda hülye vagyok. Mindegy, amúgy, ja, igen. Nem tudom, hogy halljátok-e. De olyan rossz, hogy alig lehet így elhúzni. TikTokon már csak júniusban vagy júliusban 10-én bírok majd live-olni, és csak azt akarom, hogy ott majd legyen az, hogy tudjak live-olni. És akkor ott megpróbálok gyűjteni egy új kontroller, amúgy 30 000 vagy 20 valamennyi ezen, az első klasszok is van. Szóval, ja. Jó, második is, csak közben itt nem bírok beszélni, mert nekem koncentrálnom kell. Jó. Ez a harmadik. Rossz felre ugrottam, harmadik, pedig itt amúgy 6 a rekordom azon a jobb oldalon, de amúgy a Clash rekordom az 10. De nem a legjobb, középről pedig 4. De megpróbálom azt is most megdönteni. Csak az van, hogy közben így beszélek, így nem bírok koncentrálni, de kell koncentrálni. Mindegy, akartam YouTube-ra és vagy mi a TikTokra feltenni videót, csak nem bírok, mert egyfajtában megölnek, de volt már klippem, és azt fel akartam volna tenni, csak utána jöttem rá, hogy nem videóztam, és ezért ezt skippelem. Ez meg is volt az első clutch. Azt elrontottam. Amúgy jól bírok clutcholni, akkor mindegy, most valamiért nem bírok, mindegy. És akkor jön még a bal oldali, kíváncsi leszek arra, mennyi videó, pedig ott a legtöbb rekordom eddig a 10. Igaz, hogy jobbról többet lácsolgatok, minden, de hát akkor is ott a 10. Mert én régebben, amikor még ugye egy kontroller játszottam, csak utána meg nem volt jó a kontrollerem, és inkább most így nem játszottam inkább vele. És most meg ugye, most is rossz, csak hát most meg így megpróbálok vele így játszani. Látjátok? Ilyen rossz. Itt közben kell így forgolódnia vele, hogy így jó legyen, mindegy. Legalább egy klácsot be is adtuk. Na, itt van a néző, mindegy, hogy arra gondoltam, hogy most jó lenne, ha mennénk egy Endless-t. Mit szóltok hozzá? Már ezt kigyűjtöm. Jó, ez van. Nem tudom amúgy, mikor fog fölkerülni, de szerintem, ha végeztem ezzel, utána szerintem felrakom, de nem tudom. Attól függ, hogy ráérek, vagy nem, hát még nem csináltunk konkrétan semmit. TikTokra raktam ki videót. De mindegy. Let's go, egy Endless-t. Szóval most nincs bent a blogdás, és ezért csak Endless lehet venni, és ez meg nagyon rossz, mert itt nem lehet klácsolni se. Nehezen lehet. Mindegy. Let's go, megpróbálunk itt közben túlélni, hogy olyanokat tud... Kiinvite-tól nem fogadom el. Most videózok. SP-zni tudok egy kicsit, de nem úgy. És leboxolnak. Hát az szép. Az szép. Gyönyörű.
És mindenhol HTG-s van. Ó, de utálom a HTG-sket. Gyerekek, csak a jump glitch, csak a jump glitch. Csak a jumpy. Meg a Joker. Amúgy ki látta a tegnapi live-ot? Én bent voltam jump glitch-en és láttam. Írjátok a kommentbe, hogyha láttátok-e, hogy jump glitch live volt. Ugye, nem tudom hány órakor lehetett ez. Mi van óva? Igen, most, jó, szia, menj el. Most videózok. Menj el, kérlek. Igen, menj ki. Köszi. A végre elment. Bocsánat, csak itt közben. Az miért? Nem kapja. Na, azért. Késik. Még ha csak 30-as pingem van. Jó van, már ez repüljél csak. Hogy ma? Jó, az a gyerek ott repült. Nem látta, ez nem baj, de majd láthatjátok. Az mi? Az mi? Az mi? Na, figyeljetek. Így kell. Nem is kell semmit se csinálni, csak úgy. Most nem tudom ezekbe. Várnak a bárban. Pedig azt az MTM, amin úgy kibírtam volna boxolni, hogy nem lett volna semmi baja. Mindegy, pont akkor szerencsére volt. Próbálok mindenkit most szépen leboxolni, csak az a baj, hogy itt Endlessben, Blockdash Endlessben nem is nagyon lehet kácsolgatni, csak ilyen, nem tudom, hogy mondjam, hát mindegy. Nem is lehet nagyon, lehet, csak hát nehezebb. Azért meneküljé. Oszta! Hú, ha nem megyek le vissza el, akkor nekem ott kampert. Szóval, ez szép! Haj! Mit csinálok? Nézzük a skint. A Blazsiből nekem majdnem mindegyik a skinek megvannak, szóval. Meg egy kosztümát, vegyünk egy oldalra, bemenekítőt, azt meglátjuk. Gyerünk már, azért. Rossz a kontroller. Mindegy, remélem most jó. Nem. Azt kell csináljam, hogy nehogy elmenjen. Kép! Most így jó lesz. Talán. Jó! Ez kicsit necces volt, de amúgy jó beadtam szerencsére. De ez mi? Nem tudom mi a baja. Ember, nem lehet klácsolni rendesen. Ember. Nem lehet klácsolni. Nem tudom mi van velem, de pedig jól bír klácsolni. És nem bírok klácsolni. Pedig Blockdash. Lehet, hogy valami... elmegy a kép. De a kontrollerrel. Vagy... Azt a... Hú, tesikém. Az veszítek. Ezt elrontom. Az mi? Volt. Ez már 3, ha jól számoltam. 4. 4. Látjátok, hogy tudok ám? Tudok, csak hát ha akarom nagyon, akkor tudok, de ezt elmutattam, de mindegy. Már reklám. Mindegy, szerintem még akkor megyek egy simát.
és aztán még egy pár end lesz, aztán meg végére megyek egy ilyen klácsosat, és aztán meg kész. Nagyon megértem, hogy már lézertrészre lesz az első, az már... Na, Humble Stumble. Na itt az a baj, hogy itt elő kell legyél, mert így ráugranak a fejedre, és úgy meg lent maradsz a végén, szóval ez így kicsit szar. Mondom, látjátok? Mondom. Menj, azért. Áj! Az mi? Az mit hoztam vissza? Én örülök. Sziasztok! Like. Na de jó. Meg itt nem bírom, de amúgy mindig beadom. És beérnek! De mit csinálok? Oké, meg. Ember. De nem bírok, mert ott hülyéskedek, mint a hülye gyerek. Hadd hívják már a fosba. Ilyen endless sword. De az a majd nincs itt blogdash. Triple blogdash, mert nincs itt. De rég szerettem azt. Oké. Ja, jó. Közben egy kövök. Megfulladok. És kacok, szerintem ez az utolsó end lesz, és utána meg megyek egy ilyen blogdast, tárcsasat, és utána meg szerintem be is fejezem, mert még kell majd szerintem titokra is ki kéne tegyek egy vidit. Menj! De én meg hülye! De miért vagyok ilyen hülye? Mit csinálok? Jó, választok másik skint. Szarok volna. Jó, akkor... Tényleg, hol van? Tényleg ezzel. Ugyanúgy az a kedvenc. De felidegesített. Mert lesz egy olyan vidi, tesóm még ellen fogok egyezni, de az majd később lesz. Csak az, hogy nem bírok minden kettőt TikTokra is, meg YouTube-ra is mind a kettőre föltenni vidit, szóval gyakran lesz. Na, az szép! Az szép! Jó, hát azért. Egy. Ez ne. Tudjátok, itt akkor megyek még egy úcsó ilyen. Megpróbálok egy barátomat brinvertolni. Talán elfogadja. Hát szép, hogy még nem, mindegy. Elindulok egyet, aztán búcsúzok. Még kell. Oké, közben itt a fülhallgatóm. Kezd lemerülni. Mert most csinálok egy olyat, hogy mind a háromról be kell klácsoljak. Úgy értem, hogy jobbról, középről és balról. És még beadtam már mind a hármat. Akkor utána már akkor még pluszba klácsolok. Jó, GG. Jó. És a közép jönne, csak addig. Ez rossz. Na mindegy, legalább 3-szor láttam, mindegy. Na akkor én búcsúzok. Szerintem, na, ezt a srácok, akkor ennyi is lett ez a vidi.
Remélem feliratkoztok, mert nagyon sok kevés feliratkozó van. Császtok!